Asszonyom, rosszul van? Nem, semmi gond. Csak azt hiszem, kicsit túl sokat ittam. Mi történt, asszonyom? Nem értem, mi a baj? Hát te nem vetted észre. Mintha az ikertestvérem lennél. Majdnem teljesen egyformák vagyunk. Nem látok hasonlóságot, asszonyom. Én igen. Pedig kettőnk között óriási különbségek vannak. Ön előkelő, és nagyon elegáns hölgy. Látszik, hogy nagyon gazdag. Ezzel szemben én csak egy szegény vidéki lány vagyok. Ne szerénykedj, te lány! Hidd el, a megfelelő ruhákban és a megfelelő sminkkel a kettőnk közti hasonlóság bárkit megtéveszthetne. Ha kisminkelnéd magad, és úgy öltöznél, ahogy én, biztosan összekevernének bennünket. Nem, asszonyom. Nem hinném, hogy a ruhája vagy az ékszerei miatt összekeverhetnének. Pedig a ruha teszi az embert, kedvesem. Sőt, csak is az számít. Na, és hogy hívnak? Paulina. Látod, még a neved is hasonlít az enyémhez. Mert az én nevem Paula. Tudod, nagyon tetszel nekem, Paulina. Sosem hittem volna, hogy van a földön egy lány, aki olyan, mint én. Figyelj! Lehet, hogy eljön az a nap, amikor szükségem lesz rád. Az a nap, amikor valami őrültséget tesz. Paula Bracho.